Nincs választás. A nehéz gazdasági helyzethez a vállalatoknak is alkalmazkodniuk kell. Nincs választás. Az ilyen helyzet gyakran fájdalmas lépéseket von maga után. Nincs választás. Ezeket a döntéseket gyakran leépítések követik. Nincs választás. Ez a vezetésnek, a HR-nek és az ott maradottaknak is teher. Nincs választás. Akit elküldenek, annak fáj. De egy választás mégiscsak van. Tedd mindezt emberségesen. Támogató elbocsátás segít a vállalatnak, hogy társadalmi megítélése pozitív maradhasson. Segít a vállalatnak, hogy ebben a helyzetben is megbecsülhesse azokat a munkatársakat, akik eddig hozzátettek a cég eredményéhez. A maradó munkatársakban ez erősíti a bizalmat. Az elküldött munkatársaknak segít a traumát feldolgozni, az első gyakorlati lépéseket megtenni, és lehetőség szerint új munkához jutni. Válaszd az outplacementet!